tegyétek le a dicsőséges terhet, hogy szemfödőben elfér a dicsőség. Míg én egy percig illőn jajgatom a jó Lancaster korai halálát. Hallgass csak meg, hogyan sír árva Anna, hitvese Eduardnak, megölt fiadnak. Az ő gyilkosa vágta sebedet, átkozott vér ontotta ezt a vért. Ha gyereke lesz, hadd legyen idétlen, ha tud szerezni egyszer feleséget, halálával jobban búsítsa el, mint engem, te magad és ifjú férjem. Gyertek most Jerseybe szent terhetekkel, s ha elfáradtok, majd pihenjetek meg, s én Henrik király holttestén jajongok. Állj! Koporsóvivők le a teherrel! Uram, engedd útjára a koporsót. Le a holttesttel, mert szent párra mondom! Holttest lesz abból, aki nem fogad szót! Mi az? Remektek? Hát mindenki fél! Kotrógy, te pokol iszonyú lakája! Csupán halandó testén volt hatalmad, de nem a lelkén. Most hát menj el innen! Édes szentem, hagyd már az átkozódást! Az Istenért el innen, rothat ördög! Pokollá tetted a jókedvű földet! Urak, nézzétek! Holt Henrik sebe kinyitja hűlt száját, és újra vérzik! Pirulj! Te nagy rakás idomtalanság! Mert jelenlétet hajtja ki a vért a vértelen üres hideg erekből. Ó, föld! Nyíj szét és falt fel, amíg él, mint elnyelted a jó királyi vért, amelyet pokol küldte karjantott! Hölgyem, az irgalmat nem ismered, mely rosszért jót ád, áldást átokért. Te meg nem ismersz semmiféle törvényt! A vadállatban is van szánalom! De bennem nincs, hát nem vagyok vadállat. Különös, hogy az ördög igazat mond. Különös, hogy az angyal csupa méreg. Te szebb, mint nyelv leírhat. Légy türelmes, és adj időt, hogy menthessem magam. Te rothadtabb, mint szív képzelheti! Egy jó mentséged van, köst föl magad! E csüggedés jobban vádolna engem. E csüggedés a mentséged lehet neki, méltatlanul öltél másokat. Én meg nem öltem őket. Akkor hát meg sem haltak. Férjedet meg nem öltem. Akkor él? Nem. Halott. És Edward keze ölte meg. Hazug. Rothadt torok. Margit királyné törött vérétől füstölögni látta. Szegezted már az ő szívének is, csak bátyáid lökték el a hegyét. Mert rágalmazó nyelve büntelen vállamra rakta bátyáim bűnét. Megölted a királyt? Megengedem. Megengeded? Te béka! Úgy az Isten engedje meg, hogy érte átkozott légy. Az égben van, s oda te sohasem jutsz! Köszönje meg nekem, hogy oda küldtem, ott volt a helye, nem köztünk a földön. Számodra nincs más hely, csak a pokolban! De van, ha éppen hallani akarod. A börtönben. Ne. A hálószobádban. Kór törje a szobát, ahol te fekszel. Töri, hölgyem, míg nem fekszem veled. Remélem. Tudom. Drága Lady Anna, hagyjuk már szellemünknek gyors vívását, és térjünk át a lassúbb módszerekre. Nem hibásabb-e az, aki e két Plantagenet kora halálát okozta, mint az, aki végrehajtotta csak? Te voltál ok és átkos okozat. Szépséged volt az okozat oka. Szépséged, mely álmomban megkísértett, hogy meggyilkoljam az egész világot egyetlen óráért, szép melleden. Ha ezt tudom, szépségemet te gyilkos, arcomról körmöm tépte volna le! Eszem nem bírná szépséget halálát, a világot a nap deríti fel. Engem meg ez életem s napom. Halálos én napodra s életedre! Ne átkozd magad, mindkettő te vagy! Bár az volnék, hogy rajtad bosszút állnék! Ki elrabolta a férjedet, úrnő, azért tette, hogy jobb férjhez segítsen.
Ennél jobb férj nem lélegzik a földön. Van, aki nála jobban tud szeretni. Nevét mond. Plantagenet. De hát ez ő volt. Azonos név, de különb ez a példány. És hol van? Itt. De miért köpsz le, mond? Bár nyálam méreg lenne kedvedért. Nem fakadt méreg édesebb talajból. Nem tapadt méreg rothadtabb varangyon. El innen megfertőzött szememet. Szemed, édes hölgy, megfertőzött engem. Bár kígyó lenne, hogy halálra marjon. Bár kígyó lenne, hogy egyszerre halljak, mert most élő halállal gyilkol engem. E szemet, mely gyászkönnyeket nem ontott, mikor hős apád, akár egy gyerek mondta el apám szomorú halálát, s 20-szor megállt, hogy magát kizokogja, s mit nem sajtolt belőle ennyi bánat, szépséged zokogással vakította. Nem kérleltem ellenséget, barátot, s nyelvem szelíd hízelgést nem tanult, de most szépséget hűbér birtokáért nyelvemet kérni hajtja büszke szívem. Ne tanítsd ilyen megvetésre ajkad, úrnőm, hiszen csókokra van teremtve. A bosszúló szíved meg nem bocsáthat. Nézd, neked adom éles kardomat. S ha tetszik néked hű szívembe döfni, hogy elszálljon el élek, mely imád, én megnyitom a halálos csapásnak, s térden könyörgöm tőled a halált. Ne várj! Én öltem meg Henrik királyt! De erre csak szépséged ingerelt. No, szúrj! Kezemtől halt meg ifjú Eduard! De mi vit rá a te mennyei arcodra? Fogd hát a kardot, vagy fogadj el engem. No. Állj fel, tettető! Habár kívánom halálodat, hóhérod nem leszek. Akkor hát mondd, hogy öljem meg magam. Már megmondtam. Igen, de csak dühödben. Mondd csak ki még egyszer. És ez a kéz, mely szerelmedért, szerelmedet megölte, szerelmedért egy még hívebb szerelmet öl meg, és mindkét halált te okoztad. Bár látnám szíved. Bőrén ül nyelvemen. És ha mindkettő hamis? Úgy hű férfi nem élt még. Hát, tedd el kardodat. Hát békét kötsz velem. Azt még majd megtudod. De mondd, remélhetek? Hisz mindenki remél. Fogadd el gyűrűmet. Ne várt, hogy én is adjak. Nézd, gyűrűm ujjadat, hogy zárja be. Így zárja be melled a szívemet. Viselt mindkettőt. Mindkettő tiéd. S ha szegény és alázatos rabod kérhet még egy kegyet kecses kezettől, add meg, s örökké boldoggá teszed. Mi ez a kegy? Hogy bízd e szomorú feladatot rá, mert legtöbb oka van jajgatásra. S a csörci monostorban a nemes királyt ünnepélyesen eltemettem, és bűnbánó könnyel öntöztem a sírját, meglátogatlak kellő tisztelettel. Nem mondhatom meg miért, de arra kérlek, hogy részesíts e kegyben. Tiszta szívemből. S jól esik nekem, hogy láthatom friss bűnbánatodat. Mondj egy búcsú szót. Azt nem érdemelsz. De mert megtanítsz hízelegni. Képzeld, hogy mondtam már neked, Isten veled. Fel a koporsót! Cserszi felé, nemes lord. Nem. A kolostorba. Ott várjatok meg!
Kértek már asszonyt ilyen hangulatban? Nyertek már asszonyt ilyen hangulatban? Én megöltem férjét és férje apját. Megfogom szíve vad gyűlöletében, könnyel szemében, átokkal az ajkán. Hát elfelejtette már jó urát, Edward herceget, akit negyedéve, rossz kedvemben Kardom hegyére tűztem, ki tény és jog szerint királyfi volt, és ő szemét mégis hozzám aljasítja. Hozzám, ki fél Edwarddal fel nem érek. Esküszöm, azt hiszi, amit nem értek, hogy csodásan csinos fiú vagyok. Igyekszem majd egy tükröt beszerezni, és foglalkoztatni 200 szabót, hogy testemhez illő szabást találjon. Mint hogy kezdek kibékülni magammal, befektetek magamba némi pénzt. Míg tükröt veszek, süss ki, drága nap, menet közben hadd lássam árnyamat. Yeah.